Sziasztok! Most csak árnyék formájában leszek benne a videóban. Előre is elnézést, mert nem tudtam úgy megoldani itt a konyhában, nappaliban, hogy benne legyen az egész történet fullscreenbe, de a lényeg amúgy is inkább a terméken lesz. Ezúttal már is mutatom, bár először akkor már a how-to-t, keltető 48 tonyásra, hál' Isten, vagyis nem hál' Istennek, hanem inkább szomorkodtam rajta, hogy sajnos nem láttam mástól YouTube-on tartalmat erről a gépről, pedig már elég régóta nézegettem, és nem is volt keltetőgépem egész idáig, de azt már láttam, hogy egy viszonylag egész jó márkának a replikája, illetve plusz egy-két extrával kiegészítve. Tehát így nyilván, amíg nem lett kipróbálva érdemben, nem mondom, hogy Best Buy, de messze szintén ár alatt Vevorhoz mérten be lehetett szerezni. Úgyhogy remélem jól is fog teljesíteni, bár az a baj, hogy pont nem fogom tudni kipróbálni ebben az időszakban, mert nem fogok tudni most keltetni, ugye nagyon fog fájni a szívem, ha csak nem dumálom rá az egyik szomszédot, hogy keltetek nekik, hogy kipróbáljam, aztán persze majd ők csinálják a csibéket, de én sajnos per pillanat nem tudnám őket hova rakni, úgyhogy ez az én részemről ez húzódik tavaszig. Úgyhogy... No de, gép. A how-to-ból kiderül a sok kevésbé hasznos dolgok közül, hogy a csomagolást ne dobd el. Az jól jön, az kell, tehát full belepasszol, igazából ennyi is a csomagolás már, mint nyilván még benne van egy kartondobozba, de itt van a teteje is, majd azt később mutatom, mert nyilván segít a hőszigetelésben, vastag tömör polisztirol, úgyhogy nem kell annyit dolgozzon a gép, vagy hogy mondjam, úgyhogy nem kell eldobni. Ez derül ki belőle, illetve hát beállításokból sok minden nem, csak nagyjából az, amit úgy evidensnek is tartasz, tehát hogy tudsz hőmérsékletet állítani, páratartalmat, nyilván, hogyha ezeket meghaladja, vagy esetleg valami gond van vele, akkor fog neked riasztani a gép, ami nyilván fontos benne, hogy ez önfordítós, vízadagolós, tehát elvileg semmit nem kell vele csináljál, úgyhogy be lehet állítani, hogy víziszárnyast, baromfit, meg nem is tudom mi volt, mert 4 van benne, a negyedik az a Android jel, mire rájöttem, hogy azt gondolom a teszt lesz, nem kis robotkeltetésre való. A harmadik már nem tudom micsoda, most meg nem mondom, de mindegy. Tudsz vele világítani, már tojást ellenőrizni, ugye. Most ez egy képes ábrán itt van, hurrá, itt a következő oldal az már egy tök más gépről szól. Ez szerintem a fotón, ez pont talán a konkurencia gépe, tehát ez kicsit érdekes, na mindegy, erre nem mondok semmit. Nekem ne legyen gondom belőle. Funkció, oké, tehát itt betűvel is le van írva, nem csak képpel, tehát hogy mit tudsz mettől meddig állítani, Celsiusba, Fahrenheitbe, illetve hogy teszteld a gépet, itt nyilván adsz neki áramot, 100 ml víz, 3-4 óra alatt kiderül, hogyha valami tré van. Ami meglepett viszont, hogy maga a keltetésnek a folyamata 6 lépésben amúgy egész korrektül le van írva, tehát hogy nem baromság, hanem itt vannak az előkészületek, a tojásfertőtlenítés, a hőfokok,
a befejezés, stb. Tehát ott is kapcsolt ki a forgatást, tehát viszonylag egész jól le van írva. Itt van, hogy milyen állatokhoz, ugye csirke 21 nap, pikák, ez fácán, jól emlékszem. Quail, ugye a fűrjek, gúz, liba, duckhoz pedig 28 nap kacsának. És nagyjából úgy ennyi. Tehát ez ismét nem ugyanaz a gép a képen. Az alkatrészek meg szintén egy másik géphez való, úgyhogy inkább én jövök. De nem takarom el, úgyhogy előbb inkább a hozzávalók, vagyis a tartozékok. Azt mondja, ezt így mutatom üveggel együtt. Van egy ilyen kis műanyag. Ezt rá lehet tekerni. Üveg szájára. Majd ide belehelyezvén. És mindjárt mutatom, középen ott jön a víz. És ott pisil. Annyira mondjuk pont nem látszik, ugye megpróbálom kicsit megnyomni. Túl tölteni sem akarom. Nyilván ez is két fakkos, vízügyileg, mint egy-két másik keltetőgép. Magától amúgy, tehát hogyha nem nyomom, akkor nem fog átfolyni a másik részbe a víz. Úgyhogy én feltételezem csak, hogy ez úgy, mint a másik, például a Cleo 5-ös gépnél, ott is ugye van A, illetve B vízrekesz. Azt hiszem A-t ugye baromfinak, vagyis tyúk, gyöngytyúk, a B fakkot pedig ugye víziszárnyasoknak, libának, kacsának, stb. Használják, ugye nagyobb páratartalom miatt. Itt utólag gondolom ugyanúgy lehet abba tölteni, bár van hozzá egy ilyen kis rácsos lezáró rész, de alapértelmezetten így az egyik fakba töltődik be automatice a víz. Az üveget elvettem addig, hogy ne takarja ki a képet, ne álljon ott fölöslegesen, amennyit akart, ezt így is úgy is beletöltötte. Mutatom, ezt inkább ide rakom, mert ez nagy, és itt foglalja a helyet. Ugye ez a kivehető forgatós tálca. Ezt is például az utolsó 3 napban ugye ki kell venni, hogy már ne forogjon, mert magát a forgatást tehát kikapcsolni azt hiszem nem lehet, automatikusan be van időzítve. Az időzítést tudod, tehát végül is lehet, hogy le lehet nullázni, a fene tudja, hogy ez kikapcsolható-e vagy nem, teljesen mindegy, vedd ki, az a tuti, amúgy a füzet is ezt mondja. Tehát volt hozzá ugye a tojásforgató, egy ilyen spricni, ezzel ugye végén sprickolhatod a tojásokat, szintén a végső stádium. Egy ilyen, hát a tesztnél ugye ez egy 100 millis akár micsoda, nem láttam értelmét, hogy kipróbáltam mondjuk, tehát ezzel lett föltöltve, de órán száján folyik a víz, tehát nem vagyok meggyőződve róla, hogy nem lukas, illetve miért használnám ezt, hogyha ott van az előbb bemutatott petpalackra tekerhető akármicsoda, úgyhogy ennyivel több kacat, de jó, hogy van, és ezek nagyon aranyosak, bár sajnálom, hogy ilyen nagyon csodálatos fröccsentett műanyag, full sorjás, és illetve ilyen csodás csatorna, PVC cső színű, de kis etetű. Szintén zenész. A társa, ő pedig az itató. Ez annyira nem sorjás, de jó, hogy van. Bár ebben nem lehet beletenni, hiába hagyom benne őket 1-2 napig. Magasságban nem fér bele, de ez majd maximum mehet nekik a dobozba. De hát ez is tartozik, köszönjük szépen. Táp, gondolom evidens, más nincs. De, hogy ne lenne.
akkumulátorhoz. Nincs áram, le van szarva. Aksi van, mehet a keltetés. Ennyi. Ugyanúgy DC 12 volt. Itt a tetenye. Minden igaz, rá tudom tenni. Így. Hoztam egy tojást is a teszt kedvéért. Megjelöltem, bár amúgy is kicsit foltos. Igen, tudom, ez hiba, nem szabad foltos, illetve szaros, koszos, akármilyen tojást keltetőbe tenni. Tehát ez full steril környezet kell, hogy legyen. Nyilvánvaló, ezt még fertőtleníteni kell így is, úgy is, mert nyilván nem a laboratóriumból érkezett hozzánk, tehát ez most csak teszt, próba, úgy is lesz fertőtlenítve, meg minden kutya füle, úgyhogy ezt most nézzétek el. Bedugjuk a tápot, ezt mondjuk a madzagot, ezt ismét nem vitte túlzásba a Vevor. Mondjuk én is pont nem fogom tudni megmutatni, de majd kiveszem belőle a tojás megvilágítást. Megkapja az áramot. A kijelzőt is megmutatom mindjárt. De sőt, akkor csinálok is egy közelebbi beállítást. No, itt van a menürendszer, kijelzőstől, mindenestől. Azt mondja, beállítás az kb. Ennyi hőfok, nyilván plusz-minusz tudod állítani, páratartalom plusz-minusz nyilván tudod állítani, és igazából azt nézem, hogy ez nem is villog, tehát magát a forgást azt állítani nem tudom, hogy az ő ugye itt percet számol. Tehát ez 90 perctől számol vissza. Igen, 6 percet elkúrtam a kamerának az ideállításával. És itt is van egy ilyen kis piktogram, csak az szerintem sehogy nem fog látszani, nem tudok közelebb zoomolni. Azok a kör mellett oda-vissza nyilak, tehát ugye a forgást szimbolizálják, és itt pedig hol mutasok? Oda. Az egyes számhoz, az ugye a napok számát mutatja. Illetve itt van a kis piktogram, ott most szintén az sem látszik annyira. Az egy Android jel, mármint mint a telefonos Android márkának a kis robot jele. Őket pedig azt hiszem a mód. Igen. Nyomva tartom. Baromfi. Víziszárnyas. Abból is legalábbis én kacsát ismerek föl benne. Nem értem a különbséget, mert itt ha tippelnem kéne, akkor ez meg egy liba. Tehát mind a kettő víziszárnyas, úgyhogy passz. Galamb, vagy nyilván ilyen díszmadárféle lehet. A képen legalábbis galambszimbol. Illetve ugye a tesztüzemes Android kis robot keltető. Itt ugye fönt villog a tűzjel, márhogy melegszik a gép. Itt a páratartalomért szokott sírni, bár furálom, hogy most egész magas. Úgy látszik, hogy a teszthez a 100 ml víz, amit ezelőtt beletettem, az akkor 47 fölé nem nagyon ment. De itt lehet látni, hogy azért melegszik is, illetve azt nem tudom, hogy mennyire lesz állandó a páratartalom, de még ez is hátra van. Azért egy jó 24 órás teszt minden keltetőgépnek illő, úgyhogy most például tessék csökkent egyet. Azt nem tudom miért, itt van a kis szellőzők a gépen, az pont nem látszik így annyira. Persze lehet egy másik szögből, de itt tudod tekergetni, ott lesz a luk, meg elzárni is tudod. Úgyhogy a tojásforgatást is mindjárt megmutatom, azt tudod direktbe is a plusz gomb megnyomásával, illetve hogyha sír a gép, mert riaszt valamiért, akkor azt a mínusz gomb megnyomásával tudod elkusoltatni. Azt mondja, hogy mindjárt lekapcsolom a lámpát, és akkor tojásnak a világítása. Bum!
Hát mondjuk a kamerán talán annyira nem látszik. Ez nyilván egy bolti tojás, tehát azért nagy életet azért ne keressünk benne. Bár volt már rá példa. Nem nekem, de lehet találni videót. És látszik, szépen átvilágítja a tojást. Meg lehet nézni mindkét oldaláról. Ez az ujjam. Na hunalik. Így ne. Úgyhogy az is fasza. Jól megvilágítja. Megpróbáltam olyan helyre tenni, remélem látszódni fog, hogy forog-e. Na nézzük. Ugye a műanyag lapon, ahogy mozog az a narancssárga lap, tolja tovább a tojást, ezért az meg fordul, úgyhogy ezt megismétli 90 percenként, most is visszament, rezetelődött a számláló, úgyhogy így haladt tovább igazából. És még értem a két szellőzőnyílás, barokkos túlzás, de ki van lukasztva ugye belül a műanyag, illetve itt is, úgyhogy ezzel tudod egy kicsit szabályozni a páratartalmat, úgyhogy nem egy nagy durranás ez a szellőztető, de van. Viszont, hogy ne csak áradozzak azért róla, jó lehet, hogy ez csak az én hülyeségem, bár nem tudom, tehát elképzelni nem tudom egy másik csomagolásnál, vagy akár hogyha én vagyok a gyárba, vagy hogyha veszek, nem tudom, 6 másik keltetőgépet, akár tőlük, akár más gyártótól, akárhonnan, teljesen mindegy, akkor más is úgy csinálja-e, hogy így. Ez mi a szar? Ez itt a nylon. És a how-to-ba az első lépésnek latba vetett, legjobb angol tudásom szerint írja, hogy távolítsd el a membránt. A membrán az a csomagolás, tehát magát, ezt a rá simított, nem olvasztott, hanem kicsit ilyen feszített, tehát ez a védőfólia, biztos láttál már sok dolgon, az ugye rajta volt, igen ám, de bemegy ez alá. Tehát full ott van, mint hogyha jött volna a sorról, becsomagolta a Pistike, és akkor jött az ellenőr, bazd meg, hát az elektronika nincs rajta. Fú, mindegy, jó, az úgy, tedd rá, azt oda van csavarva. De hol? Nyilván itt. Itt, és itt. Tehát a 4 sarkába, ahol itt van a gyári szép felület, tehát ez a matrica, és akkor én most álljak neki lapos csavarhúzóval, ezt egy kicsit felfeszíteni, hogy nyilván ne legyen se szamárfüles, vissza is tapadjon, most itt 17 hőlékfúvóval meg akármi, majd kicsavarozom ugye 4 csavart, és akkor talán, hogyha leszedem az elektronikát, mert bentről nem lehet, bentről csak a ventilátort tudod leszedni, akkor hozzáférek, és ki tudom szedni a nylont. Nyilván ez fedett, tehát befele úgy nincs szerepe, de most ennyi tényleg. Tehát most hagyjam ott az elektronika alatt a nylont, vagy hát most elektronika, nem elektronika, tök mindegy, hát ez így hogy néz ki. Tehát csak érted, most ezt nekem, mint kisember, ezt meg kell csinálni, hogyha nekem ez most bassza a szememet. Tehát így szedjem szét a gépet, hogy a csomagolást ki tudjam belőle venni. Hát nem tudom, na mindegy. Ez legyen a legnagyobb hibája, csak kicsit tényleg éc. Úgyhogy ennyit erről a csomiról, de akkor mindjárt meg is mutatom a polisztirol tetejét, hogy az mennyire passzol. A polisztirol tető full ugyanúgy van kivágva, tehát figyelni kell. Egészségedre, kiskutya. Ide a vízhez jön ez a sima luk,
hogy forgassam, a tükörkép. Ez a cirádás nyílhegy alakú pedig a forgatómotorhoz oda, tehát így rá lehet cuppantani, halálpontosan passzol rá, nyilván mehet így vissza a táp, 220, és megy is a buláj. Ezt elfelejtettem mondani, hogy ventilátornak szerintem sima mezei PC-s 12-14-es lehet benne, úgyhogy szerintem esetleges probléma esetén ugyanúgy kicserélhető, nyilván van rajta a végén egy pici nyáklap, illetve más dugóval van, de aztán az is lehet, hogy ez föntről jön, és az tulajdonképpen az érzékelő, és ez nem is a ventilátor. Nem, a ventilátor az ugyanúgy két kábel, piros-fekete, ha jól látom. De megy pár, úgyhogy ebben nem vagyok biztos, de majd ha ne adj Isten még egyszer szétszedem belülről, akkor ezt meg tudom mondani pontosan, de addig is akkor azt a fóliát, azt kénytelen vagyok kiszabadítani. Ragasztás, de jó, és ráragasszák, nem érted? A nejlonra. Ez marha jó. De azt viszont meg nem kéne kiszedjem, mert akkor meg följön a pára az elektronikába. Hát ez marha jó. Közben végül csak megengedte, elengedte magát. Próbálok oda zoomolni. És ott van ugye a följövő, hát nem zsugorcső, amiben ugye jönnek fel a vezetékek az elektronikához, és akkor ugye itt a ragasztó, nem tudom arrébb tenni, mert nem engedi a kábelt, másik kezemben meg a gépon, de rá van nyomva a ragasztó a fóliára. Tehát ez miért? Miért? És át van szúr, ott van, keresztül van csavarozva rajta. És az meg itt kell hagyjam, nincs mese. Mert akkor megszüntetem ezt a ragasztást, így sem tudom, hogy mennyit gyengítettem esetleg rajta. Úgyhogy jó, mondjuk nem, mintha nem tudnám pótolni, mert van ilyen ragasztóm, de na, tehát azért ez egy igazi VTF. Remélem ezzel a kis mutatvánnyal nem buktam el a garit, de... És az a baj, ki se tudtam szedni alóla, mert ugye ott volt a ragasztó, azt mutattam. Majd ha ne egy Isten egyszer lesz időm, akkor most nem akarok még azzal is itt foglalkozni, akkor kénytelen leszek ott az egész vezetékelést ott újra ragasztani, de hát ez van. Igazából azért idegesítő, mert amúgy tök fasza, minden jó, és csinálnak egy ilyen csomagolást. Tehát mi ez? Na mindegy. Apropó, műanyagba csavar, ugye az egyéletes, ezt egyszer elszabad, azt sokáig nem tud játszani, úgyhogy a menet megtalálásáig mindig visszafele tekerjük, amíg nem ugrik. De csak nem. Hát igen, azért nem szerettem volna, hogyha itt ezt így szétbaszom, de sajnos ez van. Na, egy szónak 100 a vége. Ezt a nejlonos mizériát leszámítva azért elég patika, vagy legalábbis annak tűnik. Nyilván most itt lehetne ócsárolni szintén, hogy kínai műanyag, nézz szét a piacon milyen gépek vannak, tehát most lehet egy Cleo-ról beszélni, akármelyikről, ha nem ezt vettem volna, akkor azt vettem volna, de ez meg még rosszabb, körülbelül mint a 25 évvel ezelőtt a gyerekeknek a
ez a félig gumi, félig műanyag játékok, amikből készültek, körülbelül az is abból az anyagból van, semmivel sem komolytalanabb ez, sőt, tehát azért úgy masszív. Nyilván nem focizni fogsz vele, nem arra van, úgyhogy kíváncsian várom, hogy fog működni, de először nyilván egy 24 órás teszt, utána pedig tavasszal keltetés, vagy még ha bemázlizom, hogy van olyan, aki esetleg rám bízza itt a környéken, akkor kipróbálom neki nagyon szívesen, de ennyit a gépről egyelőre. Úgyhogy én sajnálom, hogy mástól nem láttam, de beteszem majd a linkjét, ahol megtalálod, bár akciós volt, most már úgymond nem az, de még így is olcsóbb azért, mint egy-két ilyen hazai, ilyen full automatikus keltetőgép. Nyilván ki lehet próbálni többet is, más miatt. Vannak ugye a félautomaták, amiben te forgatod, de egyszerre az egész X tálcányit. Azt nem tudom, mondtam, de azt hiszem mondtam az elején, hogy 48 darabos, tehát ennek is van egy 12 darabos verziója, bár az más konstrukció, abba tengelyek forognak, azon gurulnak ugye a tojások, illetve van ez, már hogy ugyanez a konstrukció, 24, illetve ez a 48 darabosba, a kicsi a tengely, és az a 12 darabos, ennél nagyobb nem volt. Nyilván vannak itthon a még nagyobb, akármik, ugye a hungarocell dobozos, az viszonylag egész sok darabos, bár én egy kicsit drágálom ahhoz képest, hogy milyen technika van mögötte, de mindegy, próba cseresznye. Úgyhogy én így egyelőre ajánlom, de ez nyilván akkor lesz mérvadó, hogyha az ember kipróbálta, de mint készülék, szerintem úgy fasza. Úgyhogy hajrá!